Milyen felemás érzések közt élünk, milyen sokféle vonzások között. Pedig zuhanunk, mint a kő, egyenesen és egyértelműen. Hányféle szégyen és képzelt dicsőség hálójában evickélünk, pedig napra kellene teregetnünk mindazt, mi rejteni való. Milyen megkésve értjük meg, hogy a szemek homálya pontosabb lehet a lámpafénynél, és milyen későn látjuk meg a világ örökös térdre roskadását. Cseléd akartam lenni. Van ilyen. Teríteni és leszedni az asztalt. Ahogy az áldozat föllépked és a hóhér lejön a dobogóról. Most az emelvény fokai között betűz a nap, és ugyanaz a nap, mintha senkit se vittek volna fel, ki nem jött vissza. Csönd akartam lenni, és dobogó. Lépcső közé szorult világ. Senki és semmi. Hétvégi remény. Ismerem Jézus éjszakáit és a ballator istentelen magányát. A jó tett szelíd mezejét s a merénylő elhagyott üszkös kezét a tett után. És ismerem a bárány vesztét, úgy is, mint aki veszködve topog halálos esése előtt, és úgy is, mint aki hitével a meleg belsőt keresi. Kinyitja meg a betett könyvet. Kiszegi meg a töretlen időt. Lapozza fel hajnaltól hajnalig emelve és ledöntve lapjait. Az ismeretlen tűzvészébe nyúlni kimerészel közülünk, s kimerészel a csukott könyv leveles sűrűjében, ki mer kutatni, s hogy mer puszta kézzel. És ki nem fél közülünk. Ki ne fél nem időn szemét, az Isten is lehunja, és leborulnak minden angyalok, és elsötétül minden kreatúra. A bárány az, ki nem fél közülünk. Egyedül ő, a bárány, kit megöltek. Végig kocog az üvegtengeren, és trónra száll, és megnyitja a könyvet. Ne a lélegzetvételt, az ihálást. Ne a nászasztalt. A lehulló maradékot, hideget, árnyakat. Ne a mozdulatot, a kapkodást, a kampó csöndjét. Azt jegyezd. Arra figyelj, amire városod, az örök város máig is figyel, tornyaival, tetőivel, élő és halott polgáraival. Akkor talán még napjaidban hírül adhatod azt, miről hírt adnod itt egyedül érdemes. Írnok. Akkor talán nem jártál itt hiába.